Ups, nálihó, sziasztok! Szép napot, hétfőt, vagy nem tudom, hétfő van, igen. Jó, az még stimmel. Na, remélem most jó a hang. A legutóbbi streambe, talán azt hiszem pénteken volt stream, igen. Igen, a tegnapi stream elmaradt, mert segítkeznem kellett egy ilyen dolgozat kidolgozásában, vagy formázásában, és akkor úgy gondoltam, hogy nem skatujázom be az időmet, meg hogy rohangászni ne kelljen, ezért inkább csináljuk meg azt. És akkor haladjunk később tovább, úgyis csak Call of Duty lett volna, szóval annyira nem fontos. Na és akkor visszatérve, pénteken a stream valamiért, nem tudom, nálam ez a hang, ez folyamatosan mumus. Nálam valamiért a hang mindig valahogy nem jó. Nem tudom miért, nem tudom egyébként miért, de valami hanghiba mindig van. Most már ide raktam magam mellé a streamer gépnek a fülesét, hogy időként bele fogok hallgatni, hogy jó-e a hang, mert legutóbb is csak a játék közepén, hát nem, így a vége felé valahol, így egyszer csak így lenémult a hang. Mármint csak a mikrofon, és tök halk lettem, és nem lehetett hallani, amit mondok, és tök idegesítő, mert itt nem látszódik. Sajnos nem hallom azt, amit beszélek, csak real time-ba, de az nem ugyanaz, mint ami a felvételem van. És ezért most jó, gagyi lett a hang, és úgy került ki YouTube-ra, ráadásul megszakadt a net is, vagy mi volt? Ja nem. Nem jogdíjasnak, hanem ilyen védett tartalomnak látta a Capture kártya a játékot. Jó volt a múltkori stream. Azt vettem észre, viszont mindjárt folytatjuk a játékot. Remélem nem túl hangos a játék zenéje, mert nekem igen, mindegy. Azt vettem észre, hogy itt a menüben, ahogy haladunk a játékban, úgy változik a karakter. Ez itt tök jó. Tök pofás. Tehát ez itt tök jó. Most itt a két Walker van. De ha lemegyek egyen lejjebb, új játékra, akkor ott a Danával kezdjük. Vedő. Tök jó. Csupa jó. Csupa jó dolog van abban a játékban. Na mindegy, folytatjuk. Március 18-20-13-kor hagytuk abba 1 óra 51 perccel. Ez nagyon jó lesz, ha ez így írja is. Mert így a How Long to Beat oldalra pontosan tudom majd írni, hogy mennyi volt a végigjátszás. Na! Menjünk tovább már! Remélem jó a hang, blablabla. Jó. Sárgában van. Sárgában van a hangom. Na most belehallgatok. Ez most így ordít is nekem. Mondjuk inkább hangosabb legyen, mint halk. Most visszhangolva hallom maga. Jaj, borzalmas. A saját hangom belezavar abba, amit mondani akarok. Ja, na. Ó, ezek itt a fejezetek. Ezt nem is láttam eddig. Iron, Vankheim. És itt vagyunk most a 7-esnél. 7-es. Ó, ez mi a B? Ez a B. Ja, igen. Meg kell találnunk Oscart. Hang on, Oscar. Just stay where you are, okay? Ja, igen, ő most... Shouldn't be a problem given the situation, Kate Walker. But please hurry. This host body's instincts are fighting me for control. Hát ugye beleraktuk egy ilyen izébe. Egy ilyen... mi az állat neve? Nem tudom. Ilyen guruló hülye izébe. Nem tudom miben, nem tapír. Valami más. Szerintem ez az. I guess it could open the coffer.
Hát akkor. Use? Ott van. I warn you, you'll have to pay for the damage of that animal. Nem ez volt az? Akkor nem ez volt az. Tudja, hogy ide lesz dugva. Ott van. Ez lesz az. That one could be as good as any. Tuti ez az. Ez olyan, ilyen formája is van. This is the one. Ez az. Tudtam. Na, ez a... There you... Oscar! No! Don't! Na basszus. Oscar! Don't move! Hol vagy? Hova lettél? Basszus. Oscar? Ott van. There you are! My apologies, Kate Walker, but it seems I am unable to take over this body's instincts. It won't budge. Hang in there, Oscar. I'll find something to force it out. I mean, you out. Whatever. You know what I mean. Micsoda? Nothing Köcsög. there. Semmi itt. A sisak. Adja, Maci! Vagy most... Hát azzal most mi van? Vagy nem? Oscar, where are you? Ja, hát ott van, hát megtaláltuk. Please hurry, Kate Walker! No, I can't use that. Hey, wait a second. Kate Walker, what are you... Sorry, Oscar. It's all I could come up with. You need to fight it, Oscar. Help! Elkapom! Micsoda effekt? Na basszus, most megint eltűnt. Nem az az? Ott a doboz mellett, nem? Ott van. Fight it, Oscar. But I can't! Na basszus. Ott You van. can do it, Oscar. I know you can. He's trapped in a dead end. I got him now. Gyerünk, hol jöttünk föl? Itt. Futás. Na, de jó. Kis cuki. Oscar, what are you doing? I am unable to control the beast's infernal instinct. Help me, Kate Walker. Nem tudja uralni az ösztöneit. Okay, calm down. Good boy. Nice and easy. That a boy. Jó a hang. Papapap. Coax. Próbáljuk az That's X. enough. You come back here right now. Hát ez nem hiszem, hogy bejön. Coax. Come here. Who's my boy? Come here now. Oh, he's such Nah, a good boy. nah. Come on. Oscar! Oscar, don't! Oscar! Oscar, please! Come back! I need you! Ne basszus. Elmászott. Ez fűrészel valaki? Give up.
Jó, mindegy, legalább megvan Oscar. Valahol a csatorna rendszerben. Valahol ott van. Jaj, de szomorú. Silberspiegel. Azt mondja, jussunk el. Micsoda ez? Go to the Silberspiegel Refuge by tram. Hogy menj vissza és nézd meg Müllert. No, not again. Várjátok, ez hol volt? Oh, darn it, why do I have to lose everyone I love? Basszus, hol volt az üzlet? Herr Müller said to take the tram to get to the refuge. Ja, jó, ilyenkor segít egy kicsit, de most én nem tudom, hol van az üzlet. Az volt az? Igen, ez az üzlet. So, couldn't you catch it? No, sorry, I lost your Vorarlberg sphere. Oh, forget it. Nobody wanted it anyway. Thank And it you, was sir, taking Carter. up window space. Automatons don't fascinate people like they used to. I imagine you're the only one who will notice it's gone. It's a terrible loss indeed. More than I could say. But thanks for all your help anyway. You are very welcome. Good day to you, Fraulein. Thank you, Herr Müller. Ez valami I'm most off to izé the volt, mountain refuge you told mellékküldi, me vagy? about. Good day. Come on, Kate. Herr Müller gave you all the Aha, pieces of igen. information you needed. And Oscar must be long gone now. Better move on to the tram. What the hell is my broom doing here? The damn thing is on the loose, huh? Well, good riddance. Akkor vissza. Vissza a villamoshoz, és úgy megyünk. Ott föl lehet menni? Nem. Az ennyire nem szabad a játék. Hol a villanyos? Itt volt a megálló, nem? Itt van. Ott van a The Refuge, Silberspiegel, ez is tükör. Teljesítményt értél el? De Antique Dealer. Na. Menjünk az ezüst tükörhöz. Az. B. Continue. Megjöttünk. Nem jöttünk meg. Azt hittem, ez már a megálló. Melegít az a pulcsi. Hattyú! 2 is. De nagyon állat a dizájnja a játéknak, ez tökre tetszik. Nagyon sokat fejlődtek a 3 óta. Azt kell, hogy mondjam. Wow. Az már igen. Az már döffencs.
Ja, ez csak átvezető videó volt. Megvan. Senki sincs már a villamoson, csak mi. Nem néztem utána, hogy van ez a város. De majd utána nézek. Ding ding. Leszállnál már. Az ki az ott? És mit akar? Az komoly, így megy vissza. Másik gomb. Reach the refuge. Ilyen pénzérmék vannak, meg minden. Na jó van, érjük el azt a refuge-t. Not exactly welcoming. I'd better find a way to the refuge. No one here. Hardly surprising. De micsoda? Thanks, but no thanks. Ah, how nice. Ezzel utazunk, ezt nem kell megnézni. The refuge must have been a popular destination for vacationers. Ó, akkor ez a refuge, ez a vendégház. Ez a szót nem ismertem eddig. Nem igazán találkoztam vele. Akkor... Exit. Az mi az? Mindent megnézek. Introspection. Wow. It's so beautiful, so calm. Jaj, nem ez volt But az. what am I doing here? Well, they say bad things come in threes. First mother's death, then poor Katusha, and now Oscar. I can't Oscar nem believe halt I meg, lost csak him again. elszökött. Am I doomed or what? Thank goodness I've still got the girl in the painting. Something to hang my hopes on. But maybe I'm just kidding myself. And why me? Why not Katusha? Why did she have to die? It's like this painting has chosen me. Oh, it's a beautiful place. Don't know what I expect to find here, though. Yet somehow it feels right. Can't say why. I mean, why am I so sure this mountain refuge has anything to do with the painting? Maybe I'm just a hopeless optimist. Or a lost dreamer. Nem is tudom, melyik Guess there's játékban only one way volt to ez, find amit out. így lehet így leülni, és akkor így gondolkodni. Melyik játékban volt még ez? Nagyon jó. És hogy a szöveg is megy, na jó, az nagyon állat. Azt kell mondjam, hogy most ez így egész jó lett ez a Syberia, vagy Syberia. A 3-ban nagyon-nagyon-nagyon sok hiba volt, meg nagyon-nagyon sok olyan dolog, ami bosszantó. Herr Müller was right. It's quite a walk to the refuge. De eddig ebben a Well, I guess részben the sooner I head out, the sooner I get there. nem igazán volt még. 7,5 kilométer? Ne szívass. Ó, az elég meredek. Jó van, nem akadály. Na, egy kicsit furcsán megy most így fölfelé, de hát...
Ez legyen a legnagyobb probléma. Loading? Nem. Azt hittem megint loading van. Azért ez a környezet nem néz ki rosszul. Kezdem azt érezni, hogy ez ilyen természetes környezeti helyeket a legkönnyebb megcsinálni játékokban, mert ezek mindig mostanában itt tök jól néznek ki. Ez mi ez? Bit too Observe. close to the edge, if you ask me. I should find a safer spot. Egy biztonságosabb pontot kéne találni. Akkor ez Wow, itt. what a fantastic view. Azt Try a and find a mindenit. better spot to admire it from. Ott a ház. Oda megyünk. Inspect. Wow. Remélem sikerült. Ott van. Oh man. I guess that's the refuge way over there. Oh well, better get going. If what I read about the region is true, Switzerland should be nearby, on the other side of those mountains. Osztrákia ott van a mögött. Elvileg. That is stunning. Na jó, haladjunk tovább, mert sose érünk oda. Lemegy a nap. Ezt lehet, hogy ezeket meg kéne nézni ilyenkor, hogy mik. Aha, mellékküldi volt, vagy nem is tudom ezt, hogy mondjam. Kihagyható esemény, vagy nem tudom. Felugrik szinte. Ne, I better be careful here. Too many fallen trees and wobbly rocks for my liking. ajjaj. Akkor itt tuti történni fog valami, ha ezt így mondja, hogy óvatosan. What the hell was that? Valaki ott volt, láttátok? Ne ijesztegessé. Nyuszi. Nyusz. Nyusz. Inspektálni kell, de szerintem ez megint ilyen... Aha, megint csak ilyen mellékküldi, vagy hogy mondjam. Inspektáljunk, de hol? Itt kell inspektálni? Az mondjuk tetszik a játékban, hogy nem mutatja meg, hogy hova kell menni, mit kell csinálni. Na nézzük mi ez. Ez egy Looks like all malac. sorts of wild animals live in these mountains. Vadállatok élnek itt. Ez micsoda? Hike warning. Hiking tips? Thanks, but I think I'm starting to get the hang of it. Jaj, nem azt akartam, basszus. Hogy kell hegyet mászni, vagy hogy készülj föl a hegymászásra, ez minket pont nem érdekel. Ennyi. Akkor vigyázni kell a malacokkal. Azt jól van. Inspect the Resistance Fighter Memorial. Van itt valami emlék. Hol van? Csak hol van? Nem erre van. Hát, hogy tovább kell menni? Meg akarom inspektálni az emlékkövet.
Várjatok, nem akarom itt hagyni. Nem, itt nincs. Akkor csak tovább kell menni, nem? Itt nem? Jó, jó, nem. Akkor vissza. Kíváncsi vagyok, mikor ragadok be valahova. Ahogy általában szoktam. Szerintem itt kell lennie valahol, nem? Miért lehet ide feljönni? Before you set up again. Ez az. Nem ez az. Tényleg, vagy el fogom hagyni ezt a követ. Aha. Basszus, nem találtam meg. Na mindegy, lesz még egyszer végigjátszás úgy is, és akkor legalább lesz mit keresni. Úgyis kihagytam már egyet. Itt a... nem itt. Itt, explore the stairs before you talk to the antique deal. Stairs... Meg ott is kihagytam egyet. Visit the district before you leave. Aha, körbe kellett volna menni a kerületbe. Ott is volt egy. Ó, jó van, lesz mit még végigjátszani, úgy látom. Vagy a következőnél. Well, that was one heck of a walk. Wow. Oh, come on. A ladder now? Létre. Az elég fárasztó lehet már. Okay, let's just do this. Oké, csak csináljuk. Ugye nem fog semmilyen gonosz bácsi önt várni minket. Vagy néni. Pretty sure there must be another way. Oof. Itt vagyunk. 2005 ősze. Na. Most lehet fotózni? Finally. Basszus, pont belement a szöveg. Ó. That must provide energy to the refuge. Ez adja az energiát. Van egy olyan érzésem, hogy ezzel majd kell valamit csinálni. Megvan. Ez egy tök cool-os hely. Igazi. Nem is tudom hol, de nem osztrákoknál vagyunk. I've seen that before. That must be it. Tök állaton néz ki. Na most hang, vagy izé, múltkor is valamikor ilyenkor ment el a hang.
Nagy hegy, kis hegy. Ja, az lesz az. Ott van fönt a izé. Nagy hegy, kis hegy. Vagy most mit kell nézni? Ja. Now I should try to find a matching point somewhere. A Sky. Hát a Sky-t csak megtalálom. Beautiful sky in either case, but that's not enough. Hát a matching point szerintem ez lehet az. Shape Peak. Ez ott van. Those sharp peaks, they look exactly the same. Igen. Ami még... Ez nem tudom mi lehet, ez mi ez? Heart-shaped rock wall. Azt mondja, hogy szívformájú sziklafal. Valahol itt kéne lennie. Ez nem annak tűnik. Hát, hova jelöltem én azt be? A nagy... Van egy nagy szikla, egy kis szikla, meg egy tompa szikla. Itt a nagy szikla, egy kis szikla, meg egy tompa szikla. Valahol itt kéne lennie pedig. No matching points here. Nem. I should try something else. Akkor... Esetleg az a... Az itt van. Hill. Okay, a lot of rocks over there and in the painting, Oké. but I need some more specific comparison points. Ja. Olyat kéne találni, ami specifikus. Basszus, mi van még rajta, amilyen specifikus? Ez micsoda? Railing, nem? Hát ez... No, it doesn't match. Mi az, ami még ennyire specifikus? Rocks. That's not specific enough to draw any solid conclusions. Igen, de nem elég jó. Mennyit kell találni? Hát sok minden nem marad. Még ez van. Már. Ezt már néztük. That rock wall, it can't be a coincidence. Aha. Ezt mondjuk nem találtam volna meg. Ez nem tudom mi. Gletscher. Az itt kéne, hogy legyen, nem? Looks similar, sure, but it could just be a coincidence. I need to find more accurate clues. Konkrétumabb dolgot kell találni. Hát már csak ez maradt. Railing. Ez mi a növény neve? Just what I was looking for. Perfect. Ja, ez a izében volt itt a virágtártóba. Hardly changed at all. Breathtaking, isn't it, Fräulein? Beautiful. It is called the Silberspiegel, our local pride. Judging from my painting, it wasn't that different 60 years ago. Ma'am, is everything all right? Yes, Lenny? it's just that you look very much like the person in the picture, Fräulein. So, you do know her then, don't you?
can't say I don't, but it was a very long time ago. Nagyon rég Actually, I've volt. come a very long way to find out about her. I would really like to know who she is. Or Was. It's very important to me, you see. Na mi a hiba? Semmi? Semmi. Ez hogy lehet? And why is that, Fraulein? Mi volt a kérdés? Azt mondja, hogy megint? Hát igazából mind a három igaz. Megígértük Katyuskának. Rajz. A festmény az, ami egyedül maradt nekünk, és ahogy mondtam, hasonlít rám. De melyiket válasszuk? Megígértük. I made a promise to a friend who happened to save my life before losing her own. I see. By the way, what is your name? Oh, Walker. Kate Walker. Bond. I am Lenny, James Bond. Lenny Renner. Nice to meet you, Frau Lenny. Futó Lenny. Demoiselle, my dear. My legs never did manage to get me to church in time. Oh, Demoiselle Lenny. Demoiselle. Well, Fräulein Walker, 1937, you say? That was before the 1937. war, when I could still run like the fawn wind. Father was the manager in those days. Ó. A story time. It was one summer evening that the whole story of your painting began. I remember it like it was yesterday. A group of scientists were staying at the refuge to prepare for an expedition to some faraway place in the east. They were being trained by a local alpinist who was to guide them. His name was Leon Kabatis. Oh, handsome as a Greek god he was, and an Olympic champion no less, very popular with the ladies. And he was lovely to me, would give me a wink and a smile whenever I served him his beer. Thank you, Demoiselle Lenny, he would say, in French, if you please. Made me feel like a proper little madam. But then Frau Junta would always shoo me away. Frau Junta? Junta? Must have been in her mid-20s. Ő akarta magának But a of course, pasit. to me, she was an old hag. Az a- Past it. And I didn't like az the ott way Lenny. she bossed my Leon around with that camera of hers. The refuge was buzzing. Everyone was jolly. And the scientists were there, debating as usual about this and that. A cheerful bunch, really, despite their disputes. Except, that is, for one. Frank Hoss was his name. Preferred his own company. Though I could see, even with my young eyes, he was devious as the devil. But what about the girl in the picture? Well, she was there that evening too. Ő is She ott had come to volt. work through the summer. Her name was Dana. Aha. Dana Rose. Ugye Dana ide jött Ah, nyári she was as munkára. cute as a button and well-mannered with it. Even father was sweet as a lamb to her. Take care of the scientist drinks, then go around taking orders. And have a look at the stove while you're at it. Yes, Herr Gustav. Herr Will you Gustav. be alright now, Dana? It's the first busy night since you started, so just ask if there's anything you need to know. Alright, my lovely? Rendben van. De leszek. Thank you, Herr Gustav, but it looks pretty straightforward. I'll be fine. That's the girl. Off you trot then, my lovely. Keep smiling, and you'll have them carrying your tray for you. Oké. I need to serve those drinks to the scientists. Egy spitz plusz Birn az Körte. 2 Nebel. Birne. Oké.
Úristen, mennyi feladat. Provide service. Ide kell vinni. I should go on the other side of the counter. Those drinks won't get served by themselves. Ja, nem is ide kell hozni. Hova kell vinni? Ide kell vinni? Nem. Observe. Ki kell vinni? Nem figyeltem. That's it? Hold it? Épített? Ja, fotózás van? A kis jó keppő. Ja, videózás van. Készül a YouTube videóra. Better not interrupt them. That Frau Junta wasn't exactly friendly earlier with Lenny. Inkább ne zavarjuk meg őket, mert nem olyan barátságos ez a Junter. Ja. Na várjatok, hát ez hogy... Hova kell ezt a... Ja, ide kell, nem? Így. Hogy... I should go on the other side of the counter. Those drinks won't get served by themselves. Nem találom a helyet. Hova kell ezt vinni? Semmi nincs. Vagy fölfelé kell vinni? There's no one to serve upstairs. And besides, there's still much to do down here. I don't want to let Herr Gustav down. Prepare and serve. Ja, azért nem tudom lerakni, mert el kell készíteni. Adjust the stone. Ó, ez izés. Aha! Ide kell fát rakni, gondolom. Van egy fa. Oké. It's not enough. I need to feed the fire more. Na basszus. Ott van még fa. Nézd, ott van még. Ja, megoldjuk. Take. Perfectly dry. Tökéletesen száraz. Hát ez kell nekünk. Még hogy hova raktuk, azt nem tudom, de most ez kell nekünk. Az kell oda. Még egyet neki. Így. That should be it for the fire. But I think there's something wrong with the airflow. Ó, basszus. This mechanism controls the air intake, if I remember correctly. 2. Looks all good to me. 1. Valószínűleg a számoknak van értelme. Looks all good to me. Ja, ez jónak tűnik nekünk. Akkor azt nem piszkáljuk. Herr Gustav didn't have time to fix it. Ó, ne hiányzik valami? Wow, I've never seen a stove like this. Amúgy menő. It must be one of Herr Gustav's inventions that everyone talks about down in Wagen. Jó. Várjatok. Ez így nem jó. Ez itt a 3-as már. Looks all good to me.
Impossible. Lehetetlen. That one is loose. Ó! That should fit pretty much anywhere on the stove. Aha. Akkor... Ott van. Ez az. Az is jó. That's it. I'm done here. Várjatok, nekem ezt preparálni kell, meg itt is van az asztalon valami. Those paintings. I think Herr Gustav wanted me to help him choose the one he should buy. He must have left me a note somewhere. Azt mondja, segítséget kér tőlünk, hogy válasszunk, hogy melyiket vegye meg. Ich muss dich um einen kleinen Gefallen bitten. Leon, der junge Bergsteiger, will mir eines seiner Bilder ausschwatzen. Er malt sie in seiner Freizeit. Sie sind vielleicht keine Meisterwerke, aber gut gemacht. Zumindest erkenne ich, was sie darstellen. Und ich würde mir zu gern eins davon an die Wand hängen. Aubergen Leon ist anständiger Kerl und bringt mir Kunden. Also dachte ich, dein Vater Bilder und was nicht noch alles verkauft, bitte ich dich eines auszusuchen. Danke für deine Hilfe, Gustav. Mindent értek. Szóval van ez a Leon, aki kis hobbi festőművész, vagy nem tudom mi, és hogy mi, mivel hogy apukánk eléggé művész hajlamú, tehát hogy van egy boltja, úgymond, ahol ilyen képeket, meg ilyeneket árul, ezért szeretné, hogy mi válasszunk ki egy képet, amivel tudja támogatni ezt a Leont, aki ilyen, amit mondtam, ilyen hobbi, festő, mit tudom én, micsoda. Valószínűleg valami... Closer look at those paintings before choosing one. Micsoda. Na jó, mindegy. Ez micsoda? So glad Herr Gustav likes me to play for the clients. This way at least I won't get rusty. Na szóval. Állj. What a strange mechanism. It reminds me of the automatons on the musical square. Hülye gyerek játéka. Aha, oké. Na nézzük, mi van itt. Spitze. Várjatok, ez... Egy bírne. Van egy spitze. Ugye volt egy spitze, plusz egy bírne. So this is the Spitze. Igen. Meg a bírne. Tehát a spiccéből kell egy. Egy spicce. Spicce, bírne, meg needle. Kell még egy spicce. Még egy spicce. Egy bírne. Puk. Ja. Így. Akkor ez megvan. Meg két nébel. Ez nem tudom micsoda. Erre.
Egy. És még egy. The keg's empty. I need to change it. Jaj, nem áll. A francba. Hó, tudom azt kicserélni. Here's the neighbor. Várjatok. Itt lesz. Ottan van. Interact. That should be it. Megvan. Let's serve these gentlemen now. Oké. Szolgáljuk ki az úri embereket. No, we'll have to go higher, I'm telling you. But my point is that it's highly improbable that any primate will be able to survive so high up, let alone thrive. And if they were thriving, we wouldn't be looking for them, would we? I say they've taken to the higher ground, and they only come down to steal livestock and game. Look out, chaps. Gentlemen, your drinks. Ah, good on you, lassie. Horst, make yourself useful and pass these around. First day, is it? Better make a wish then. All right, sure I enough. will. I wish you would tell me what all those maps are for. Ah, that I can grant you. They show all the different locations of an expedition we're planning. Expedíciókat terveznek. Na nézzük. Equipment. Strange map. And what's that one of, if you don't mind me asking? That is Baltayar, a Baltayar, az remote micsoda? region in the mountains of northern China. That's where I'll be leading my team. Még internet is van. And what's this expedition for? Well, keep it to yourself, but the code name is Origin. Origin. And if I have my way, it will likely change the way we perceive humanity. Ezek szabadságharcosok, vagy harcosok, vagy I nem see you tudom. haven't come just for the view then. Oh no, Fraulein. We're only here for the beer and a pretty smile. That's our trainer out there. Supposed to knock this scraggly lot into shape for the big climb in Baltayar. Right. Scientist. And what about you, gentlemen? Well, let me introduce you to my dream team. Álomcsapat. Horst Sauer, talented anthropologist and frequent but worthy pain in the ass to your mother. Rudolf Jäger, distinguished ethnologist. And last but not least, Albert Bauer, paleontologist. And Paleontológus. Reinhard Berger, biologist. As Herr Berger says, we're here to train for the Origin expedition. In return for funding for our own projects back home. And for the love of science, eh, Horst? Ezek tuti yes, keresnek of course, valamit. Herr Berger. I'm sure none of us would be here otherwise, would we? And what about you, my lovely? Oh, I'm Dana. I'm working here during the holidays, that's all. I'm curious to know what this Origin expedition is all about, though. Origin If it's not top secret, that expedíció. is. Hát, de top Put it this secret. way, Fraulein Dana. If, when we discover what we're looking for, you will no doubt remember this conversation as your claim to fame. You will tell your grandchildren that you served the Origin team. The team that discovered none other than Azt mondja, meg fogjuk emlegetni ezt a beszélgetést, ha megtalálják azt, amit keresnek. habilis, the direct ancestor of Homo sapiens. Or, more vulgarly put, the abominable snowman.
Oh, I see. Now I get why it's called Origin. Ó, valami ősemberszerűséget keresnek. Whatever we find, whatever we call it, it's likely to send shockwaves all through the world of anthropology. It will help us to explain how we evolved from Australopithecus to modern man, and then became... He's off again. Get him started on anthropology and he's like a bolted horse. I don't think Fraulein Dana wants you to clobber her with your explanations, Horst. I might only be a waitress, but actually I find it quite interesting. Well, Fräulein, the Origin expedition could lead us to a totally new series of studies. Again? Or even reveal a new mode of tribal organization. Or a micro-society. By the discovery of a specimen that may well have played a major role in the evolution of modern man. Valami olyasmit keresnek, ami eddig nincs felfedezve which is sure to redefine our understanding of mankind. Oh, I see we're fraternizing with the personnel, gentlemen. Just giving a toast to our generous sponsor, Herr Hertz. May I remind you that this mission, financed by my party, is confidential? Do you know what that means, Dr. Berger? Do you know? Yes, Herr Hertz. It means, gentlemen, it is strictly forbidden to communicate any details or objectives to anyone outside our circle, let alone to the first waitress to come by twinkling her eyelashes. Fraulein, as soon as you're done here, I suggest you get back to your chores. Nem túl kedves ember. Bácsi. What a brute. Micsoda brutális. That is one of the inconveniences of working with a heavily politicized private sponsor. But he's just doing his job. And I suppose, like Ja, ő a szponzor, ő az, aki fizeti ezt az egészet. Get what one desires. So, think nothing of it, Fraulein. It is the way of science. Indeed, it is the way of the world. Okay. The way of the world, Herr Berger? I'm sorry, but in case you do not know, let me tell you what members of the Brown Shadow do to Vagarans like me. They smash windows. They assault innocent people for no reason at all. They are fascists and criminals, Herr Berger. With all due respect, don't you feel ashamed to be associated with such tyrants? I would be careful when expressing such extreme accusations, Fraulein. There are always overzealous members of any party, always have been. And even so, we are not politicians. We do not claim to save humanity. Our job is to explain how it came about. Why, if the scientific community had to hold progress at every political crossroads, then humanity would never have advanced any further than Homo erectus. Dana! Dana! Chop chop! This isn't a French parlor, my girl. Yes, Herr Gustav. I'd better go. Thank you, gentlemen. Megtettük a hatást. I've done all that Herr Gustav told me to do. I'd better go and tell him. De előbb be kell nézni a képeket. Na. Ja, itt van fölötte. Basszus. Look. Egy vízesés. Egy kis folyóval a hegyről. Nem rossz. Ez egy mező. Felhőkkel, és ez... Nem tudom, ez nekem sokkal kellemesebben hat. Mint ez. Ez olyan... művész szemmel nézve ez. Ennek
A zamata? Na jó. Nem, ez tényleg, szerintem ez jobb. Én ezt választom. I think I'll pick this one. Ezt választom. Szerintem ez jó. El kell mondani Gustavnak, hogy ezek itten büdös. Herr Gustav? All right. Fine. No more orders and everyone's served. That's the go. That's now listen, Dana. I know, you know, the brown shadow is dangerous, right? So for heaven's sake, keep your feelings to yourself. And refrain from answering her burger back like you did, eh? The brown shadow is not something you can just chit-chat about. Look, it's not safe. And it will only come back and bite you. Mark my words, Dana. Especially in today's climate. I only... Dana, I know. Just be careful. No one wants problems with fascists. You get my drift? Mm-hmm. And maybe next time I give you advice, like I did earlier, just take it. Just listen to old Gustav. Got it? Mm-hmm. Tartsuk meg magunknak a kirohanásainkat, mert bajunk lesz belőle, azt mondja. Inkább maradjunk csendbe. Az a biztonságosabb. You're still off to the academy in the fall, are you not? What you waiting for then? Get back to your practicing and play us a nice tune while you're at it. All right then, I will. Thank you, Herr Gustav. Na, play something melodious this time. It'll make a nice change from the military pieces some of the patrons have been requesting of late. Azt mondja, játszunk valami vidámat most már? Amúgy itt a múltkor. Ó, azt biztos, hogy ki kell nyitni. Lehet, hogy az lesz, azt fogom csinálni, hogy a játékokból csinálok ilyen képet, és minden YouTube-os videónak más lesz a képe. Na jó, majd ezt még eldöntöm. Na! Tudti, hogy ezt ki kell nyitni. Megvan? Well, Herr Gustav did a pretty good job repairing that key I broke yesterday. Na? Not too bad, azt mondta. Elfogyott a kávém. A szívecskés székek, ez tiszta bajor egyébként. De lehet, hogy igaz. Remélem nem copyrightos. Egyik YouTube-on nem gáz, Twitch-en lehet, hogy... Na jó, most már úgyis mindegy. Adta mindenit, az mi volt ott a könyvben? Vagy ja, csak csillogás. Herr Gustav. A sztár. Leon, what are you doing? I want to catch the light.
De a kérdés az, hogy ki fogja lerajzolni, vagy festeni. Melyik a festő? Mert eddig nem derült ki nekem. Talán ő. A zene varázslata. Ha beleköhög. Donut drop. Megint beleköhög. A hátsó sorban. Takarodják kifelé. Nem? Akkor nem. Ti hogy kerültetek ide? Sorry. I'm so sorry. I got carried away. Bravo! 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 Bravo. Bravo. Yeah. Clap? How can you clap? Oh? So you like noise, do you? Do you? Well, you should be ashamed! Ashamed, I say! To applaud the music of a treacherous Polish separatist! Rebel rousing! It's this kind of rebel rousing that puts the poison of Marxist Vagarian ideology in the minds of honest people! And those who partake in its vulgarization are accessories to treason! You are drunk, Herr Haas. Out of my way, boy. Jó van. A zongora basszus. Vagy a piano. Pianino. Nino. Come, Fraulein. Best clear off until the dust settles. Kifagyott? Ja nem, jó. Hú, ilyenkor mindig úgy megijedek. You should have seen me then, Fräulein Walker. I was so young and eager to witness whatever could happen between Dana and Leon. I needed to know, to be included, one way or another. Micsoda? Ó, nekünk nincsen izénk. Micsoda, izé? Szevasz, Bújdi, szevasz. Most mi volt kiírva, hogy nekünk találni kell egy pozíciót, hogy kémkedjünk Dana után? Mit lehet ezekkel csinálni? Turning on the stove in the middle of summer? Pretty Dana really has nothing between her ears. Aha. Mi van, féltékenyek vagyunk, vagy So mi that's the történt? painting Pretty Dana thinks father should buy from Leon. I would have picked the other one. Sejtettem.
Hogy a másikat akarta. Go up to your room, Lenny. De volt valami olyasmi, hogy próbáljuk ki a zongorát. He had it coming. Find a way to spy Leon and Dana. Try playing the piano. Hogy van? Oh, Lenny. Why don't you leave the piano to those who actually know how to play it, huh? What's the point? I could never compete with Dana. Akkor nem. Akkor nem, akkor. De szerintem akkor föntről, hogy várjunk. Mi az a pont? Lenny, don't. Give them some space, would you? Jól van már, jól van már. Don't you have some dolls to dress or something? Akkor valószínűleg mi föl tudunk menni. Aha. Ezek micsodák? Look. Wagenzeitung. Jó. Bibliai idézet. Ablak. Szevasz, Tatya. Így. Azaz. Innen tudunk képkedni. You all right? Yeah, I thought so. It's just that if I had retaliated, I would have lost my job, you know? Believe me, I came this close to not being able to pay for my studies at the academy after the holidays. Forget it. Majdnem balhé lett. Drunk. Won't even remember it come tomorrow. Old Gustav could see it wasn't your fault. Besides, you didn't see him after your performance. Ecstatic he was. There are more and more people like that brute. They don't even bother to hide their hatred anymore. It's like they've been given a mission, or perhaps I should say permission, to abuse people like me, as if Vagarans had suddenly become the scourge of society. And we're powerless to act because if we did, we'd lose our home. My parents, they've become a bundle of nerves. They can't sleep at night. Only last week, our shop window got smashed again, and our neighbors, they couldn't care less, and neither could the authorities. What's wrong? Did my rant frighten you? Well, yes. Yes, it did. I mean, not you, Fraulein, but what you said about the fascists. You've put my own suspicions into words, Fraulein. Because what you say about the Brown Shadow is true, and that's what worries me. Egyetért velünk, jól van. Már nem tudom, hogy ez jól van-e, de most így jól van. But now I can see these lunatics really are serious. Deadly serious. But you did know who was behind the Origin expedition. Never gave it much thought, to be honest. Only met Huss and the scientists today. For me, they were no different from any other group I've trained. If I'd have known that, I'd have had second thoughts. Actually, do you know what? What? Na mi? Na mondjad. I'm going to stop training them. Can you do that?
It's still a free country, right? So after a few weeks' notice, I'll be off the hook. At least, I get to spend the summer here with you. Painting. Ő fogja festeni a képet. But I don't paint. No, you play. I paint. It's my Neki a szenvedélye. Jó van. Akkor most már tudjuk, hogy ő csinálja a képet. Is that what you say to all the girls? No. Never. Ojoj. Hello, you two lovebirds. Everyone's going to bed, so you better come back inside or you'll catch cold, or worse. And that's how Dana pipped everyone at the post. It only took one look for Leon to fall head over heels in love with her. And it didn't take much for Dana to fall for him. Love at first sight, you might say. Aha, szerelem első látásra. Bár a sztoriból eddig, bár igazából nagyon Danával nem is foglalkoztunk, nem is derült ki, hogy ez a pasi ez mit csinálott. Then I suppose everyone went their own sweet way. Did you ever see any of them again? Oh, no. What about Dana and Leon? Várjuk, ha Lenny ilyen öreg. And that, Fräulein Walker, is all there is to it. Didn't Dana leave anything behind, but where did Dana go afterwards? Hagyott valamit maga után, vagy de hova ment tovább? Hagyott maga után valami? Do you know if she's still alive? Can't be sure, but I doubt it. Nem tudja, hogy életben van-e. Where do you think she might be if she were? Hol lehet? No idea. Things went from bad to worse after that summer. Not to mention half the town was razed during the war. Did Dana Élni fog még Dana. Lefogadom. Anything that might help me find where she went? Not that I know of. But I suppose there might be in Father's old coffer. Must still be in the loft. Junta bought it from him that summer, so she could use it to store her precious filming gear. She was supposed to come back for it, but she never did. If there is anything that can help you, it will be in there. Van egy koffer, amiben So vannak feel free to look cuccok. around the refuge by yourself if you like. Ah, Even though I körbenézhetünk. don't think anyone managed to open the coffer since Junta left. Thank you, Demoiselle Lenny. Thank you so much. De rendi. Na, most hozok kávét. Mert elfogyott. Mindjárt jövök.